Haldorádó azon túl, hogy új csalikat, etetőanyagokat kínál, foglalkozik a horgászok egyéb igényeivel is. A felszerelések tárolása, biztonságos szállítása sajnos már csak akkor kerül előtérbe, amikor azoknak hiánya miatt már bosszankodásra került a sor. Összeborult apró cikkek, szállítás közben eltört bot, reklámszatyorban történő cipekedés, mind olyan kellemetlenség, amely megelőzhető lenne. Szeretném bemutatni az új Haldorádó Hard Blue bottáskákat és a nagy szerelékes táskát, amely tényleg nagy. A Haldorádó féder és ponttyos bottzsákjai eddig is nagy népszerűségnek örvente, ám sokan jelezték felénk, hogy szívesen látnának egy olyan bottzsákot, ami merevített és garantáltan megóvja a benne tárolt botokat szállítás közben. Ez különösen fontos féderbotok esetében, mert a legtöbben már felszerelve szállítják a botokat, és amint látható, ebben a merevített bottzsákban a hátfához rögzítve 100%-os biztonsággal szállítható a legvékonyabb féderspicc is. A bottzsák egyik különlegessége, hogy a talpa erős, merevített műanyagból készült, aminek köszönhetően akár a saját lábán is megáll. Persze ez nem csak azért készült így, hogy gyönyörűen megálljon a saját lábán, hanem azért, hogyha véletlenül sárba vagy fűre kell letennünk a bottzsákunkat, akkor ezt neki támasztva egy padnak, egy fának, vagy akár az autónak nem ázik föl, hiszen ez az erős műanyag, ez teljesen vízhatlan, nem szívja fel a nedvességet. A Haldorádó Hard Blue bottáskák mindegyike 160 cm-es hozban készült, amelyben szinte mindegyik 3 részes bot összecsukva elfér. Kapható 3, 4 és 5 rekeszes változatban is. A Haldorádó Hard Blue 5 fakkos kivitel, egyedülálló a piacon. Természetesen a fakkokat fal választja el egymástól, és minden rekesz belsején található egy botrögzítő kötél. Amiről ez a bottzsák a nevét kapta, nem más, mint a kemény, erősített oldalfal. A cipzár, amit ugye a legtöbbet használunk bottzsákok esetében, nagyon erős, jó minőségű, mind maga a sín, mind pedig a fogantyú, ezért aztán a bottzsák hosszú élettartama garantált. Hogy demonstráljam, milyen sok minden elfér egy ilyen táskába, elhoztam az egyik olyan bottzsákomat, amit már egy ideje nyúzok. Íme egy bot, 2 bot, 3 botorsóval, 4 botorsóval, és itt pedig a tartalékbotok, valamint az oldalzsebben merítőnyél és ernyő. Ez mind belefér egyetlen egy bottzsákba, és ami a legjobb, hogy biztos, hogy nem fognak megsérülni az út során. A táska oldalán található még egy oldalzseb is, amelyben bármilyen apróságot tárolhatunk, vagy akár törlőkendőt is vihetünk benne. A táska válpántja és fogantyúja is erősített anyagból készült, ráadásul a válpánt szivacsos, így hosszú cipekedés során sem töri fel az ember vállát. A táska egyébként nagyon elegáns megjelenésű, mint minden Haldorádó termék, ez is a magas minőséget tükrözi. Ha valaki ilyet használ, az garantáltan nem bízza véletlenre a felszerelésének védelmét. Holnap horgászni kellene menni, de nincs időm összepakolni. Szanaszét van minden, semminek nincs meg a helye. Hát gondolom sokan voltak már így ezzel, pedig van megoldás. Ahogy mindennek, úgy a horgászfelszereléseknek is jár a rendezettség. Olyan nagyméretű, erős táskára van szükség, amiben minden belefér, és még jól is néz ki. A Haldorádó nagy szerelékes táska megoldás nyújt mindenre. Ez a hatalmas méretekkel bíró táska 4 különálló zsebbel rendelkezik. Haladjunk sorba, megmutatom mindet. Nagyon praktikus ez az első nyitott zseb, amelybe akár vászonkeverő edényeket, merítőfejet, rostát, vagy akár az általam használt ilyen hatalmas méretű előke tartó dobozt is tárolhatunk és hordhatunk. Ennek a zsebnek az oldala nyitott, rácsos szerkezetű, így akár a bennmaradt nedvesség, illetve a szagok könnyen távozhatnak, nem fog befülledni a táskán. 2 rövidebb oldalán egyaránt található egy zseb, ezekben kisebb dolgokat tárolhatunk. Én is szoktam oldani tisztítószereimet, a botokat takarítom el, szűrőket, gilisztavágóolló, földrostálásához hasznos kesztyű, még egy törlő, és az orsó takarításához nagyon fontos egy kefe. A szembe lévő zsebben én egy spritznyt tárolok, az etetőanyagot tudom vele újra nedvesíteni, valamint az én kis kedvenc pumpáim, amelyekkel különböző aromákat tudok
használni. Térjünk át a nagy zsebre. Kéztörlő. Kompletten belefér egy kis csalizótálca. Nyári melegben egy törölköző nekem. Személyes holmiainknak egy kis táska. A szerelék elkészítéséhez apró cikkek. Erőketartó doboz. Ami nagyon nagy helyet foglal, ezek a horgászdobozok. Ezeket így kompletten ki lehet emelni. Ebben vannak a tartalékkosarak, zsinórok, mi egymás. Ivóvíz tartalékorsó. Tartalékzsinórok. És késürült. Mint látható, szépen körbepakoltam magam. Meglepő, hogy ez mind belefért ebbe a nagy táskába. De hát én mondtam, hogy nagy. Most, hogy kiürült, meg tudom mutatni egy másik fontos tulajdonságát, ami nem más, mint az alja, amely gumírozott és erősített, valamint vízálló. Ez megakadályozza azt, hogy nedves fűre téve felszívja a táska a vizet. Kész is! Természetesen ezt a táskát is a kényelmes, szivacsos erősített vápánt és a biverős fogantyúk teszi teljessé. Ajánlott ez a táska azoknak, akik hosszabb kirándulásra mennek, illetve a versenyszerűen horgászoknak, akik az átlagosnál jóval több felszerelést hordanak magukkal. Ennek segítségével nem teher a cipekedés.